Az Instagram csatornámon már egy másfél, talán 2 héttel korábban posztoltam egy olyan képet, amin rajta van egy Carl Zeiss Gena DDR Flektogon 20 mm f2.8-al objektív, illetve egy Industar. Ez egy kicsit kakuktojás, mert elvileg makrónak vettem, gyakorlatilag annak nem nagyon használható, legalábbis van annál alkalmasabb nem makró objektívem, illetve a nagy kedvencem lett mindhárom közül nem feltétlenül a legdrágább, mert egy hajszállal nem ez lett a legdrágább, ez a kicsike. Ez egy Planar Carl Zeiss objektív, amit én azért imádok nagyon, mert egyrészt elég gyors, f1.4-es a fényereje, és úgy gondolom, hogy Mikro 4.3 szenzoros videózásban vagy fotózásban azért nagyon sokat számít, hogy az ember mennyire tudja belülni alacsonyra a legnyitottabb rekeszértéket, és szerintem az 1.4-en már el lehet azért játszani, bár a teszt videóból majd ki fog derülni, vagyis hát már elkészítettem, meg fogjátok látni, hogy nagyon pici, nagyon keskeny az a tartomány, amit élesre be lehet lőni vele, és elég nehéz úgy fókuszálni, hogy ha egy emberi arcot szeretnénk követni, és viszonylag közel van. Nyilván ez a távolság növekedésével ez nő, ez a mélységi tartomány az f1.4-es rekesznél, de úgy gondolom, hogy ez nem egy rossz húzás. Hát sajnos a régi objektíveknek hát én számomra a negatív velejárója, hogy ha a fókuszgyűrűt tekerjük, a fókuszállítás az nem belső rendszerben történik, és a frontlencse az mozog. Magyarul, hogyha tekergetem, akkor látszik, hogy nő a tubusnak a hossza. Ennek gyakorlati haszna igazából nem tudom, hogy mi van, hátránya viszont a legtöbb embernek nincsen. Nálam igazából abban merül ki a gyakorlati tapasztalatok alapján a hátrány, hogy a anamorfikus lencsét nehezebb adaptálni egy mozgó frontlencséjű prime objektívhez, ami azért van, mert én alapból nem fogatom össze a prime lencsét és az anamorfikus objektívet. Nem gondolom azt, hogy egy régi dögnehéz 1,5-2 kilós anamorfikus előtét lencse az jótékony hatással van, esetleg, hogyha egy picit is megterhelem, vagy nem centrálisan terhelem a fényképezőgépemnek a bajonettjét, akkor nem biztos, hogy jótékony hatással van, és lehet, hogy egy idő után kilazul, megnyúlik, eldeformálódik. Így én fizikálisan nem szoktam összekötni, egy gumigyűrűvel vagy egy napellenzével szoktam közre takarni azt a pici kis rést, ahol elhelyezkedik a prime lencse és az anamorfikus lencse hátsó tagja. Ez gyakorlatban nagyon jól működik, elég szépen az összes becsillanó fényt ki lehet ezzel zárni. Nekem nem volt ezzel soha problémám, amikor tesztelgettem az anamorfikus lencsémet. Viszont a nagy előnye, attól függetlenül, hogy ez mozog, hogy 50 millis, körülbelül, hát mondhatjuk, hogy gyakorlatilag 100 millibe jön ki, ugye a GH5-esnél nem pont 100 millibe, mert annak mások a fraktora, de a GH5-nél gyakorlatilag 100 millibe jön ki. Szerintem az még egy elég használható, hiába portré tartomány, és az 1.4-es fényerővel, egy anamorfikus lencsével azért elég sok mindent el lehet már érni. Én azt vettem észre, hogy a közelpont, hogyha ezt tesztelem az egyik Rektimascope anamorfikus objektívemmel, akkor a közelpont az durván olyan 2 méter körül van, ami nem egy rossz dolog, hisz általában az ilyen régi vetítő optikákkal elérhető közeltartomány az ilyen 2,5-3-tól felfele, leginkább 6 vagy 9 vagy 10 méter. Tehát a régi orosz vetítő optikámnak 6 méter a közelpontja, az a legközelebb, amit el tudtam vele érni, hogy élesre tudjam állítani. Viszont ugye nagy probléma az, hogy mozog a front lencse, így hogyha állítom a fókuszt, akkor folyamatosan tologatni kell vagy előre, vagy hátra az anamorfikus lencsét. Alapjában véve egyébként azt el kell mondanom még erről a Vintage Hobbyról, hogy ez Contax bajonettel van szerelve, ami nem egy olyan nagy probléma, mert rendelkezik milliófajta adapter a világon. Nekem ami nagyon bevált, ezt az eladó adta hozzá, ez egy ilyen teljesen nem túl márkás kamera M4.3 Contax feliratos
adapter. Nekem ez teljesen fit, teljesen jól illeszkedik a vászhoz, ami nagy csalódás volt mondjuk egy Comlight adapternél, hogy kicsit lötyögött, meg kotyogott, meg volt egy kicsi notációja, meg az Aliról is, amit rendel az ember általában adapter, azok is egy picit eltérően illeszkednek. Ez eléggé jó, eléggé profinak néz ki, és nagyon jól lehet használni a fókuszgyűrűt, és pont egy olyan távolságban tartja a vászt, ahol az embernek a tenyerét már nem zavarja fókuszáláskor a pici objektív méret. Amit még el kell mondjak, hogy miért veszek ilyen vintage obikat, viszonylag nem drágák. Egy csomónak nagyon jó a rajzolata. Ennek például én szerintem kifejezetten jó a korához, a technológiához képest, amikor ez készült. Én kifejezetten jónak tartom, és egy nagy előnye, hogy soha nem tudja az ember, hogy mikor fog áttérni mondjuk M4.3-ról, tehát egy mikro 4.3 szenzorról egy nagyobb szenzorra, APS-C vagy full frame, és bizony ezek az obik kirajzolják a full frame szenzort is. Nyilván más hullámoptikai tulajdonságokkal kell számolni akkor és most. A hullámoptikai tulajdonságai nyilván nem változnak, de más jelenségeket tudunk észrevenni, hogyha egy full frame-et tesszük rá, mint egy mikro 4.3-ra, viszont maga a rajzolási köre az kiadja a full frame-et, tehát tök jó befektetés, mert veszel egy objektívet, amit tudsz használni videózásra, fotózásra, mindenféle általában a gyakorlatban használt szenzorméretnél, és nem kell azzal paráznod, hogy a bajonettnek mondjuk az elektromos része nem viszi át az autofókuszt, vagy a rekeszszállítást, mert nincs autofókusz, ugyanis mindent manuálisan állítasz. Manuálisan állítod a rekeszt, manuálisan állítod a fókuszt, de én úgy gondolom, hogy ha az ember egyszer rááll erre, akkor baromi gyorsan bele lehet tanulni, és utána nagyon gyorsan lehet használni fókuszálásra ezeket a gyűrűs megoldásokat. Nyilván sportfotóra, vagy nem feltétlenül azt mondom, hogy esküvőre, még mondjuk egy esküvőn el tudom képzelni, hogy valaki fotózásra manuális objektívet használ, meg láttam is rá példát, és jobb volt a végeredménye, mint egy modernebb vázzal, modernebb autofókusszal készített galériának. Nem mondom, hogy lehetetlen, de nem kifejezetten ez a célterület, amire el tudnám képzelni. Egy sportfotóra teljesen alkalmatlanak találok egy ilyen jellegű megoldást. Annál is inkább, mert inkább azt mondanám, hogy nyitott rekesznél lehet mókás dolgokat elérni vele. Annál érvényesül leginkább a lens flare hatása, ami azt azért el kell mondjam, hogy mondjuk reggel 9 és délután olyan 7 óra között annyira nem gázos, de 7 óra után meg reggel 9 amikor a nap egy picit még alacsonyabban jár, egészen durván bele tud sütni a frontlencsébe, és teljesen mindegy, hogy nem teljesen szemből videózunk vagy fotózunk, egy kicsit oldalról már, hogyha beterít, akkor elég rendesen fátyolozza az egész képmezőt, ami nekem speciál tetszik, hisz ezért használok ilyen optikát bizonyos felvételekhez vagy fotókhoz. Nyilván ezt sokan ki akarják kerülni, sokan el akarják ezt kerülni, ezt az egész jelenséget, azoknak ezt nem ajánlom, hogy ilyet használjanak, de hát ez nem erről szól, hanem a vintage optikákról. Még egy dolgot azért meg kell említsek, bizonyos helyzetekben én úgy gondolom, hogy kerülendő a teljesen higiénikus, teljesen steril videózás. Ezt értem úgy, hogy a modern optikák nagyon szépen rajzolnak, minimális a sötétedés, az oldalsötétedés, a kromatikus aberráció szinte teljesen ki van már egy modern optikából ölve, ami egyébként tök jó, mert az ember kerülné egy jó fotóhoz a leképzési vagy színi hibákat, de egy igazi filmes, vagy vintage, egy old school, régi stílushoz elkerülhetetlen, hogy az ember számoljon azzal, hogy ha kiszeded a képből az összes színi hibát, egy kromatikus aberrációt, akkor tökre más eredményt kapsz. Kapsz egy steril, egy higiénikus képet, ami egy visszafogott, ami egy merev megközelítése egy témának. Én úgy gondolom, ezt benne kell hagyni, és direkt nem baj, és direkt nem sajnálom, hogy ezek az optikák eléggé terheltek kromatikus aberrációval.
ez a dolognak a velejárója. Ez olyan, mint a becsillanás, van, aki szereti, van, aki nem, van, aki kerüli, van, aki pedig direkt ráhajt ezekre. Én a direkt ráhajtós kategória vagyok, mert ad egy plusz tartalmat az egész képi anyagnak, egy plusz információt, egy kifejezési módot, ha úgy tetszik, és úgy gondolom, hogy én nem hibaként fogom fel, hanem tulajdonságként az, hogy azért durván van bizonyos helyzetek, hogy kromatikus aberrációja. Én ahogy észrevettem, F4 alatt, tehát egy 4-es rekeszérték alatt azért egészen gyorsan előjön, 1.4-nél pedig azért már elég durván látszódik, ahol pedig kromatikus aberrációs fényviszonyok vannak és olyan ellenfényben dolgozik az ember, ott meg már maga a téma is, amire a fókusz beállítjuk, eléggé fátyoros, eléggé ködöl, úgymond. Árnyékban viszont nyitott rekesznél is elég szépen rajzol, szépen lehet használni portréfotózáshoz, jól mossa a hátteret, még mikro 4/3-as szenzornál is. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ha szeretne valaki venni egy obit, ami megközelítőleg portré tartományban van, tehát nyilván mikro 4/3 42 fél, vagy egy 45 millis Oli vagy Panasonic, mondjuk egy Voigtlander, vagy valami hasonlót vásárol az ember, de ha szeretne venni egy full manuális optikát, amivel jó bohóckodni, akkor 50-60 arany környékén tud venni egy ilyen cuccost, aminek ráadásul elég szép egyedi tartománya van, arról nem is beszélve, hogyha több régi Carl Zeiss optikát használsz, ugyanannál az anyagnál legyen fotó vagy videó, akkor sokkal nagyobb összhang lesz a képi összeállításban, hogyha összevágod a teljes anyagot, mint hogyha használnál modern lencséket, meg vintage optikákat vegyesen. Úgyhogy vintage hatáshoz mindenképpen ajánlom ezt a kis csöpséget, és el fogom magyarázni, hogy esetleg miért érdemes Carl Zeiss Flektogon 20 millis változatát is megvásárolni egy másik videóban. Most viszont nézzük meg az ezzel készült tesztvideót, amit Gyulán vettem fel nyáron, általában napos időjárási körülmények között.